Kényelembe helyezzük magunkat, mert most szopás következik. Hello! Szia! Júj, de itt megbasz az áram. Nem szorozunk. Ennyi, basz meg. Bocs, most nem érek rád. Azért tedd már be! Ne! Ez bazd meg. Ne! És nem bírtak. Au. Az fasza. Hát ezt nehéz elhinni, geci. Ne! Hát, de Nem lett mentve? nem mentettem. Oh.